Rengeteg lehetőségük volt a gyerekeknek, hogy kipróbáljanak kézműves foglalkozásokat például. Néptáncoltunk is, népdalt is tanultunk, most pedig éppen készülődik a moldvai zenekar, hogy egy hatalmas moldvai táncházat tartsunk. Én remélem, hogy mindenkinek tetszett, és mindenki megtalálta azt a lehetőséget, ami a leginkább a kedvére volt. Sokan voltak itt, közben ugye párhuzamosan ment a foci bajnokság is.